Na Hali, szerintem nem mondok semmi olyat, amikor kijelentem, hogy a világ, amiben élünk, a józan paraszti ész és a racionalitását nem a leggyakoribb. A legtöbb ember inkább hallgat az önpusztító és buta érzéseire, vagy másokéra, mint hogy rendes megoldást találjon a problémáira, amivel megszabadulhatna a lelkét sanyargató súlyoktól. De normálisnak lenni manapság a legkevésbé trendibb dolog. Ha a gyári beállításaiddal éled az életedet, akkor ezek szerint az emberek szerint csupán egy nem játszható karakter, avagy NPC vagy. Ami vicces, mert azok az emberek, akik az egész személyiségüket a norma kontrázására szentelik, voltak mindig a legkevésbé érdekes személyek. És az utóbbi időben mindenki egyre lustább és lustább lett, szóval ezek a figyeleményhes papírkutyák most már minden nem norma szerint menő dologhoz úgy ragaszkodnak, mintha az életüket ez az egy dolog tenné élhetővé. Természetesen ez az egész egy önvigasztaló mechanizmus, amit legnagyobb valószínűséggel tényleges problémák hoznak elő, mint a magányosság, krónikus unalom, illetve társadalmi és beilleszkedési problémák. Szerintem nem kell példákat felhoznom, hogy az egészségtelen felfogás hova vezethet egy embert, nem beszélve arról, hogy az egészbe belefolyt a politika. Az ilyen emberekből a nap végén vagy messzi balos, vagy messzi jobbos lesz. Ugyanaz mindkettő, csak más csomagolásban. Mindkettő azt hiszi, hogy a kisebbségek, illetve melegek, biszexek, leszbikusok, meg transzneműek csupán szerencsétlen, életképtelen buta személyek, akik a fehér, hetero ember segítsége nélkül nem tudnak túlélni a vadonban. Az utóbbi néhány évben egy valójában nem is annyira új mozgalom ismét felütötte a fejét a TikTokon, és hasonló elfogadást, nem viszonyzott tiszteletet, rengeteg pénzbe kerülő dolgokat ingyen és tudománytagadást követelnek, mint a többi olyan mozgalom, aminek a neve jól hangzik papíron. Ez a mozgalom a Fat Acceptance, avagy kövér elfogadás. A mozgalom először a 60-as években ütötte fel a fejét, és őszintén ez eddig az egyik legátlátszóbb, legbutább, és az egyik legveszélyesebb mozgalom, ami éppen aktívan működik eme földön. Az alapítók kis nyálkás, kockaszerű férfiak voltak, akik egyértelműen csupán azért csinálták ezt a mozgalmat, mert a kövérnőkre nagyon kellemesen képesek a zsebükben kutatni. És a mai napig látszik a mozgalmon, mert nagy részt csak leányzók terjesztik ezt az őrületet. A férfiaknak kerekperec megmondják, hogy ember, egy kövér fasz vagy, mert egész nap a picsádon ülsz, miközben túl sokat eszel. Menj már kondiba! A mozgalom állítólagosan a kövér emberek felé eső diszkriminációt akarja megsemmisíteni, avagy túl sok volt a kövér vicc, és most a kövér csajok meg kis pálcikapaliaik jönnek, hogy megmondják a tudit. Mégpedig azt, hogy kövérnek lenni ilyen egészséges, olyan szexi, és mindenféle úton, módon nyalnunk kéne nekik, mind a pénzünkkel, mind a nyelvünkkel. Ennek a mozgalomnak az aktív létezése kifejezetten aggasztó és veszélyes már önmagában, mivel dagadnak lenni nem egészséges és kifejezetten rossz. Tapasztalatból beszélek. Én világéletemben sovány voltam, de mindenki kedvenc modern, nem mentális világjárványának köszönhetően elhagytam magam, és rengeteg kilót szedtem föl. Ezzel a saját bőrömön tapasztaltam, hogy milyen egy kövér fasznak lenni. És nem jó! A legviccesebb az az, hogy a legtöbb probléma, amit a kövérség okoz, az nem is társadalmi. Ha megsértődsz azon, hogy lekövéreznek, vagy egy faszkalap pálnának hív, akkor csupán várjál néhány évet, mert idővel idősebb leszel, mint 6, és rájössz, hogy ezen kiakadni hülyeség. Ha dagat vagy, és nem tudod kezelni a dagat vicceket, akkor mondjuk kezd el leadni a kilókat. De a témához visszatérve, a túlsúlyosságban az a legnagyobb szopás, hogy technikailag magadat teszed rokkantá. Nem tudsz sokat futni. Ha megteszed, akkor tönkreteszed az idegeidet. Minden után kifulladsz. Hátfájdalmak, lábfájdalmak, a mentális egészségednek sem tesz jót, ha sok szarkaját eszel. Terhességi csíkok a gyohádon, karodon, meg combodon, amik nagyon taszítóak. Tapasztalatból mondom, hogy kövérnek lenni nem kényelmes, hátráltató és konkrétan fájdalmas. Szóval azért sem bírom felfogni, hogy ezek az emberek miért vannak úgy, hogy soha nem akarok sovány lenni. Pardon, hogy ezek az emberek miért nem vesznek erőt magukon azért, hogy elkezdjenek fogyni, ahelyett, hogy azt az erőt sipákolásra pazarolnák az interneten. Elkezdeni fogyni nem kvantumfizika egyébként, csak életstíluson kell változtatni. Annyit, hogy egy picit többet mozogsz, és nem eszel annyi szart. Konkrétan idővel már nem is fogod kívánni a szarkajákat, és nem leszel annyira depressziós. Just because I'm fat, that doesn't invalidate the things that I say. She died. You ready to get supersized? She died too. Today I've got the big Fruit Loop. He's dead. Join me on my Fat Positive radio show, Which didn't last long because she died.
Tudom, ez a videó egyszerre halálos, szó szerint, meg rohadtul aggasztó. Az indok, amiért bevágtam, mert szerintem ez a videó a lehető legjobb sokkoló példa arra, hogy mi a baj ezzel a mozgalommal. Az összes ember, akinek a halálát bemutatta Blair White ebben a klipben, amiatt lettek híresek, mert túlsúlyos személyenként csináltak kövér pozitivitás kontentet. Kivéve a 33 éves Pali, ő csak simán abból élt meg, hogy mindenféle gyors kaját meg nasit evett a videókban. De az a lényeg, hogy ez a mozgalom, illetve fétis elhitette ezekkel az emberekkel, hogy semmi baj nincs azzal, hogy ennyire túlsúlyosak. Egyikük se élte meg emiatt a 40-et. És tudom, egy felnőtt ember általában dönthet arról, hogy mit csinál vagy hogyan él, amíg amit csinál, az nem illegális. És sokat zabálni, miközben nem mozogsz, az nem illegális. Sőt, a McDonald's meg a Dove nagyon is szeret érte. A probléma ott kezdődik, hogy amikor valaki hoz egy döntést, akkor jogában áll tisztában lenni a következményekkel. Ha az illető úgy dönt, hogy ő kövér marad, de tisztában van azzal, hogy ez mennyire egészségtelen, és akár bele is halhat, akkor az teljesen más, mint amikor valaki azért marad kövér, mert néhány kövérfétises, perverz állat, agymosott, vagy csak simán hülye kövér emberek, meg profitéhes woke doktorok azt mondják neki, hogy ez egészséges és oké. Megjegyezném, hogy magában azzal nincs semmi gond, ha neked a kövér emberek jönnek be. De hazugságokat terjeszteni befolyásolható embereknek azért, hogy tudjál hüvelykmatyizni tiktokozás közben, az undorító. A nap végén azok az emberek, akik szexuális kielégülés vagy profit érdekében korai sírba küldenek másokat, azoknak egyszerűen rácsok mögött a helyük. Tyrone cellájában. Let's talk about body preferences. I've heard a lot of talk like, oh, I don't hate fat people, but I'm not attracted to them, and I don't want to date them. It's just my preference. Maybe, in an ideal circumstance, in a world that was forever body neutral, and did not demonize fat people, that could be a preference. Maybe. Our culture is deeply rooted and entrenched in fat phobia. Chances are it's not just a preference, and you've just been taught to think fat people are gross. Szerintem az egy teljesen jogos preferencia, ha nem szeretnéd látni, ahogyan a hegyek mozdulnak és dölöngélnek, miközben a párodnak csattogtatod a popsiát. Sőt, az is jogos, ha nem találod vonzónak azt, hogy akinek kéne csattogtatni, annak a mozdulatsortól úgy csattog a valaga, hogy összedől a pajta a szomszédba és neked kell kifizetni. És ki a fene démonizálja a kövér embereket? Én terrorizmusért vagyok körözve 73 államban. A leírásban csupán azért szerepel, hogy egy kövér fasz vagyok, mert az vagyok. Illetve azt is cukinak találom, hogy ebben a videóban egyértelmű, hogy a leányzó csupán gyengéden ki lett kosarazva, azzal, hogy a srác azt mondta, hogy nem randizik kövér csajokkal. Holott valójában azért küldte el a leányzót, mert nincsen kedve agyrohadást kapni, mert egy aktivistával jár. Úristen, miért öntötte nyakon gecivel a salátát? Na de a gyerekes férfi humoromat leszámítva, ez a saláta minden csak nem egészséges. Az a szósz valószínűleg majonéz alapú, és ezzel több kalória, mint egy normális ebéd. Little tummy rolls, that's okay. Arms that jiggle, that's okay. Back rolls, that's okay. Krónikus hátfájás, az oké. Lábizületek tönkremenetele, az oké. Cukorbetegség, szívroham, stroke, korai sír, az oké. Mármint ha a csaj csak egy kicsit lenne telt, és azt mondaná, hogy ténylegesen pici háj, az nem a világ vége, de könyörgöm, ez a leányzó úgy néz ki, mint aki csak a ruhái tartanak egyben. Ha leveszi őket, akkor olyan lesz, mint a blob. If promoting obesity is what it takes to make other fat people feel hot, obviously I'm gonna do that. So yes, I am promoting obesity. Stay mad.
Thank you so much. Mint egy túlsúlyos fiatalember, én nem szexin vagy szenvedélyes állapotban érzem magam, hanem úgy érzem, hogy ez a nő szexuálisan bántalmazta a nem létező szemeimet és hallójárataimat. Még hallani fog az ügyvédemtől. És nem ezért vagy azért, de ha idegenektől kell megerősítés, hogy szexuálisan vonzó vagy, akkor már te se hiszed el, és ezért üldözöd mások véleményét. Én tisztában vagyok azzal, hogy nem vagyok egy Adonis, de már 2 napja nekiálltam művolni, és tudom, hogy már nem vagyok a vödör legalján, amikor vonzóságról van szó. Lehetséges, hogy már csak többször kéne fürödnöm, mint amikor esik az eső. Hölgyeim, hadd osszak meg veletek egy titkot. Mi, férfiak, nem vagyunk bonyolult teremtmények. Ha van egy lyuk, akkor van egy cél. És tudom, néhányan azt mondják, hogy csak maszturbáljanak, és ne legyen ilyen toxikus a felfogásuk. Az a baj, hogy pont az az indok, amiért ilyen toxik a felfogásuk. Láttad már egy férfi kezét? Tele van bőrkemélyedés, és olyan a tenyerünk textúrája, mint a csiszolópapír, amin tüskék vannak. Egy férfi életében a maszturbálás olyan, mint a fasztal előre csúsznál le víz nélkül egy vízicsúszdán. És a legtöbben képesek erre is ráfüggeni. From now on, as long as my titties are bigger than— I'm shutting this down. This is body checking. It's body checking, plain and simple, and we cannot keep doing this to ourselves. The proportions of your body have nothing to do with your weight. Proportion of your boobs to your stomach has nothing to do with your health or your weight. Ever since I was a kid, I've literally checked whenever I'm standing to make sure I can still see my toes, because I thought in my head, oh, well, if I can still see my toes, then I'm not fat. És ez a másik indok, amiért nincsen kövérpali ebben a mozgalomban. Ha pömpölőd eltűnik a hasadat, akkor jogosan suhansz a konditerembe. De én ezzel az utolsó TikTokkal le is zárom ezt a videót, mert már ez sok volt a pici lelkemnek. Ha lájkolod a videót, akkor kapsz egy salátát, amiben nincsen sem majonéz, sem más fehér folyós szósz. És ha te érzed magad adakozónak, akkor iratkozz föl. Én megköszönöm szépen a figyelmet, további szép estét!